Számunkra minden amerikai utazás különleges, de ez az út valamiért mégiscsak más volt. 20 napunk volt bejárni Amerika keleti részét, és már az eleje sem volt unalmas. Rugalmas dátumokkal foglaltunk, így olcsó jutottunk ki Budapestről New Yorkba egy átszállással. De nem a fényűző Manhattanbe érkeztünk, hanem Newarkba, egy elég kemény környékre. Egy helyi busszal jutottunk el a szállásra, ahol inkább nem néztünk ki az ablakon. Másnap reggel újabb busz, újabb metró, így bejutottunk a belvárosba, hogy a Battery Parknál átvigyük a bérelt autónkat. Innen indult a kaland. New Yorkból indultunk, végigmentünk Florida nyugati partján, fel Tennessee és Kentucky államon át, végül pedig vissza New Yorkba. Végig útszéli motelekben aludtunk, okosan spóroltunk, és rengeteg mindent láttunk. Most újra felidézzük az emlékeket, és a végén elmondjuk azt is, mennyiért hoztuk ki ezt az utazást. New Yorkban vagyunk, és tök örülünk neki, annyira jó. Mondjuk az kevésbé, hogy jelenleg a dugóba araszolunk, egy alagútban, de hát ez van. Amúgy összesen $2x7 fizettünk Newarkból, ahol a szállásunk volt ide be a belvárosba, és onnan még kellett összesen 12 megállót jönnünk a Battery Parkig tulajdonképpen, ahonnan ugye a hajók indulnak a szabadságszobrot megnézni. Egészen odáig be kellett jöjjünk metróval is, azért pedig összesen fizettünk fejenként $2. Nem kellett jegyet vennünk, meg semmit, egyszerűen fogtuk, odaérintettük a kártyánkat a terminálhoz, ugye ilyen beengedős rendszer van, ha esetleg jártatok már Londonban, akkor onnan ismerős lehet, odaérintettük a kártyát, és kész vége. Le is vonta a kártyánkról az adott összeget. Vicces volt egyébként ezekkel a nagy bőröndökkel a buszra felszállni, de hát nem volt más választásunk, felhoppantunk, és bejöttünk a belvárosba, hiszen ott sokkal olcsóbb volt az autót felvennünk, mint a repülőtéren. Haladunk egészen Philadelphiáig ma. Az a tervünk, hogy leszálltunk New Yorkba, elmegyünk egészen Miamiig, utána vissza, és visszafelé fogjuk megnézni a várost. Szóval ezt a Toyota Camry-t béreltük ki, ezt kaptuk meg ebben a kategóriában, amit foglaltunk, nagyon jó áron, viszont mint mindig az autóbérlő cégnél, amikor átvettük a kulcsot, akkor megpróbáltak mindenféle dolgot ránk sózni. Ilyen például a szélvédő, illetve a kerékbiztosítás, az útdíjfizetőrendszer tulajdonképpen, ami ugye itt van, vannak kapus útdíjfizetős részek. Itt ennek csak a doboza van benne, a kis kütyüt nem adták hozzá, mivel nem volt rá szükségünk. Ajánlom nektek is, hogyha jöttök, akkor a vészbe egyszerűen csak üssétek be azt, hogy fizetős kapuk elkerülése, és akkor meg van oldva a probléma. És akkor most gyerünk tovább a szállásunkra, ami Baltimore-nál van, érintjük Trentont és Philadelphiát is. Gyertek! Többen mondták nekünk azt, köztük az autóbérlős cégnél is, hogy fizetősek az autópályák, de mi nem fizetünk, egyszerűen a vészben, ahogy az előző videóban is már mondtam nektek, kiütöttük a fizetős kapus utaknak az elkerülését, és egyszerűen ilyen gyönyörű, szép vidéki úton, vidéki tájon haladunk végig, ami egyébként nem is baj, hiszen szembesülhetünk ezzel a sok széppel, ami itt van. Készen álltok? Mehetünk? Gyertek! I still keep with me in little memories. The ones that stick around are the most bittersweet. I know it's getting late. The night is full of such mistakes. Itt vagyok én, ott van Philadelphia. Van még körülbelül 110 mérföldünk a szállásig, amit lefoglaltunk ott Baltimore közelébe. Itt aludtunk egy ilyen gyilkos motelben. Ugye tudjátok, hogy milyen az a gyilkos motel, olyan emberek szoktak itt megszállni, akik bujkálnak valamitől. Mi a kilométerektől bujkálunk, hiszen most haladunk tovább Washington irányába, de előtte megnézzük Baltimore-t, teszünk egy kört kocsival. I ain't never felt the kind of love like this before. Jelenleg Maryland államban, egészen pontosan Baltimore-ban vagyunk, ahogy ígértem, jöttünk egy kört itt a városban. Egyébként a város nem túl barátságos, több a hajléktalan is, és
Amit tudnotok kell róla, az az, hogy Michael Phelps olimpiai úszó is itt született Edgar Allan Poe, és több beceneve is van a városnak. A leginkább ráillő és a legtöbbet használt a Crabtown, azaz a rákváros, hiszen az Atlanti-óceán partján fekszik, nagyon sokat halásznak itt az emberek, és az Inner Harbor, azaz a belső öbölnél rengeteg halárusító standot is találhattok, ha erre jártok. Gyertek, menjünk is tovább, hiszen itt mi csak átutaztunk, és valljuk be, vannak ennél sokkal szebb látnivalók is. Srácok, megérkeztünk Washingtonba. Egy kertvárosi rész veszi körül a Kapitoliumot, és itt parkoltunk le az utcán. És akkor ide is értünk a Kapitoliumhoz, ami az Egyesült Államok Szenátusának és képviselőházának ad helyet, tehát itt születnek a nagyon fontos döntések. A Kapitolium körül egy gyönyörű szép füves park található, amin, hogyha egyenesen keresztül sétáltok 3-4 órát, akkor a Washington emlékműhöz, illetve a Fehérházhoz fogtok eljutni. Megyünk most a Fehérházhoz, a közelében sikerült leparkolnunk kocsival, itt rögtön vele szembe, és nem fogjátok elhinni, de 25 cent, azaz $4 kerül 1 óra parkolás. Nagy tüntikézés van most itt a Fehérház előtt, ez tök normális egyébként, már messziről itt a parkból lehet hallani, hogy ordibálnak az emberek. Szerintem itt bárki bármikor ide jön, itt mindig valami ellen vagy valami mellett tüntetnek. 1798-ban messzelték egyébként le a ház külső burkolatát fehérre, hogy a kő ne érje napsütés, ne érje erózió, és aztán onnantól kezdve kapott napvilágra az itt a sajtóban legelőször, hogy Fehérházként vagy fehér épületként említették. 1901-ben Theodore Roosevelt nevezte először egyébként hivatalosan is, hivatalos iratban Fehérháznak. Tehát el lehet gondolkodni, hogy 1791 és 1901 között milyen sok idő telt el, ameddig nem hivatalosan Fehérháznak hívták. Ugye ebben az épületben található az ovális iroda is, amelyet egészen pontosan George Washington inspirált, méghozzá azzal, hogy otthon a saját lakóépületében nem szerette a sarkokat, ezért itt is kialakítottak neki egy olyan irodát, ahol szívesen el tud lenni. Ennél az épületnél valamivel nagyobb épületre számítottam, de ne tévesszem meg titeket ezt, hiszen 55 000 négyzetméteres alapterületű. Hát ide is értünk a Washington emlékműhöz, végigjöttünk a parkon, egészen a Kapitoliumtól, de hogy mit is kell erről tudni? A világ legmagasabb kőobeliszkje márványból, gránitból és homokkőből épült, egészen pontosan 169,29 méter magas, melyet az első amerikai elnöknek, George Washingtonnak emeltek 48 és 84 között az 1800-as években. Lehet látni körülbelül 46 méteres magasságban, ezt nem lemértem, hanem olvastam, elfogyott a márvány, illetve akkor pénzhiány volt, illetve kitört az amerikai polgárháború is. Nagyon sokáig szünetelt tulajdonképpen ennek az emlékműnek a megépítése, majd aztán újra elkezdték építeni már másfajta kőből, és elkészült egészen 169 méter magas kőoszlop. Az utolsó helyszínünkhöz érkeztünk, kitaláljátok, hogy hol vagyunk? Igen, a Lincoln emlékműnél, gyertek nézzük meg! Ott annál a tűnél voltunk az előbb, azaz a kőobeliszknél, van egy hatalmas nagy feszített víztükrű tó, és ez a tér szokott teljesen tele lenni, amikor ugyanis az elnököt beiktatják, azt itt szokták tartani a Lincoln emlékműnél, és innen is lehet lemérni tulajdonképpen a mindenkori elnöknek a népszerűségét. Itt a Lincoln emlékmű tetején láthatjátok kiírva a különböző államoknak a neveit, és alatta egy római számsorozatot, ami nem más, mint az államoknak, az Egyesült Államokba való becsatlakozásának az évszámát jelenti. Itt a Lincoln emlékműnél hangzott el Martin Luther King, van egy Álmom című washingtoni beszéde az 1960-as években is. Ugye ismerős nektek Amerikával ez a papírtasak? Hát nem üdítő van benne, az biztos. Vettünk egy jó kis Kentucky viszkit, és onnan lehet nektek ismerős, hogy a filmekben itt mindig
ilyen papírtasakból szoktak inni az alkoholisták. Most én is alkoholista vagyok, de én azért majd ki fogom belőle venni. Úgy látjuk egyébként, hogy ezen a keleti részen, New York környékén egyáltalán nem lehet alkoholt venni az üzletekbe, legalábbis mi a Walmartban nem találtunk, voltunk 2-ben is. Itt Virginiában egyébként már találtunk sört meg bort a Walmartban, viszont ilyen kicsit erősebb italokat azt még mindig csak a likőrshopokban lehet vásárolni. Left the big city for the simple country life. Found myself a woman that it took for me to be my wife. I was working on the ground come a sun up. Srácok, hát ide értünk Rocky Mountba, Észak-Carolina egyik kisvárosába, és ilyen és ehhez hasonló szállásokon szállunk meg. Általában a nagyvároson kívül eső ilyen útszéli kis fogadókat szoktuk választani, hiszen ezek még árban és minőségben is elfogadhatóak. Azt olvastuk több helyen is az interneten, hogy a nagyvárosokban ezek az útszéli kis motelek, ezek nagyon le vannak pattanva és nagyon nem biztonságosak, úgyhogy ezért mindig így útközben állunk meg és szállunk meg egy-egy éjszakára, míg nem elérjük az úti célunkat, ami Miami. Nem csak a szállás, hanem az üzemanyag is sokkal olcsóbb, és nem fogjátok elhinni, de a sima egyszerű benzint azt $3.12 tudjuk most tankolni gallononként, ami itt olcsónak számít, eddig ilyen 3.50 környékén láttuk az árakat. Na szóval kiválasztottuk akkor a számunkra jó benzint, és akkor el is kezdjük a tankolást. Szóval az a lényeg, hogy itt a kútoszlopon mindig lehet fizetni, ki lehet választani, hogy milyen minőségű benzint akartok tankolni. Nekünk a regulár, azaz a sima, egyszerű, normál benzin tökéletesen megfelel a kocsinkba. És egyébként érdemes letérni az utakról, hiszen itt akkora különbségek vannak, mondjuk, hogyha mész jelen esetben mi a 95-ös autópályán le Miaminak, tök nagy különbségek vannak ott az autópálya környéken, illetve így a úgynevezett faluhelyen levő benzinkutaknál is. Egyébként ez jellemző ugye otthon is, illetve amit még el szeretnék mondani ezzel kapcsolatban, hogy sokkal szebb, így látod a vidéki Amerikát, hogy tulajdonképpen hogy néz ki. Itt már délfelé egyébként eléggé füllett az idő, és ezen a reggeli, illetve az egész éjszaka tartó eső sem segített. Most jelenleg olyan 82 Fahrenheit van, az olyan durván 30 foknak, ha jól tudom, annyinak felel meg. Na, és akkor haladjunk tovább. Hard as I try, maybe I just can't. I ain't no up and kinda leaving me. She kissed me one time and she took my heart. Baby, you can love me, you can leave me. Megérkeztünk Wilmingtonba, és olyan településeken jöttünk végig, mint a filmekbe. Teljesen kihaltak voltak, néha egy-egy ház az út mellett, de amúgy tényleg nem volt semmi. Hát itt most egész más a környezet, annak ellenére, hogy itt a belvárosban vagyunk, azért kertvárosiasnak tűnik ez az egész. Gyönyörű szép épületek vannak itt, és kezdjük az első helyszínünkkel, gyertek! Srácok, ez itt mögöttem a Bellamy kúria. Ez itt egykor az állam legnagyobb rabszolgatartó családjának a birtoka volt. A tornácon egy kolosszális oszlopcsarnokot csodálhattok meg egyébként, amit teljesen körbefut az egész ház körül, összesen 22 szobája van, és aranyozott gázcsillárok díszítik az összes szobát. Található itt a Bellamy kúriának a kertjében egy csomó hatalmasan nőtt magnóliafa, nagyon szépek, és itt mellette pedig van egy téglaépület, ami amúgy így kívülről tök jól néz ki, téglából van megcsinálva. Itt tartották annak idején az 1800-as években a rabszolgákat, de nem lettem volna azért a helyükbe. A zsalugáterek ismerősek lehetnek itt a kúria épületéről. Ként az utcán is, hogyha megnézitek itt majd mindjárt, akkor fogjátok látni a kandállábereket. Ezek is így a régi korokat tükrözik szerintem vissza. Tök jó ilyen kertvárosias hangulatot adva ennek a városrésznek itt Wilmingtonban. Csak hogy gyerünk a következő helyszínünkre, a csatahajóhoz és az óváros részhez. Megérkeztünk a második érdekes helyszínünkre. Hova? A Wilmingtoni folyósétányra, ahonnan a csatahajót is meg tudjuk nézni, és annyira finom illatok vannak, kár, hogy ti ezt nem érzitek, de mindjárt megmutatjuk, hogy honnan jön. Na hát innen mögülünk jött ez a jó illat. Na, itt vannak a parkolóautomaták, minden parkolóhelyhez tartozik egy automata, és hétfőtől
hétfőtől szombatig kell általában fizetni, ma vasárnap van, úgyhogy ma nem fizetünk. Itt a tábla megmutatja nekünk, hogy Wilmingtonnál találkozik tulajdonképpen az édes és a sós víz, hiszen az Atlanti-óceán partján vagyunk, és ami folyó itt, ez a Cape Fear River, az a Cape Fear folyó, itt beleigyekszik az Atlanti-óceánba, azért ilyen sebes folyású, és azért ilyen barna. Nobody needs to know, surrender to the grief. Nobody needs to know, let go. Stir it up, create rings. We make something out of. Megérkeztünk, srácok, az észak-karolinai csatahajóhoz. Nézzétek meg, mekkora ez a hajó! Ezt az Észak-Karolina csatahajót 1940-ben építették, és 47-ben már le is szerelték, részt vett a II. Világháborúban, és a Csendes-óceánon is járőrözött. Oda nézzetek, már ki van írva, hogy krokodil veszély, illetve bocs, aligátor. Ha nem bántjuk őket, akkor ők se fognak minket. Nézzétek, mekkora hatalmas ágyúk vannak ezen a hajón, van összesen rajta 9 darab, 6 előre néz, és 3 hátra, és ezen kívül még tele vannak lövegekkel. Ezt az ágyút körülbelül olyan 2400-2500 km/h-val hagyja el a töltény, vagy töltet, vagy nem is tudom, hogy szokták ezeket nevezni, és hatalmas méretű. Tényleg, annyiszor látunk már az ilyen amerikai katonai filmekben, vagy háborús filmekben, de az összes csatahajó közül ez talán a legkisebb. Ezt egy kicsi hajóra tervezték, hogy az összes csatornán, az összes kikötőben, köztük itt is ki tudjon kötni. Körülbelül ez a csatahajó 10-szer kerülte körbe a Földet, annyira sokat használták. Gondoltátok volna? Hol vagytok, aligátorok? Ha-ho! Hol vagytok? Nem vagytok sehol? Make it all glow. Dress up inside. You're part of the rainbow. It's your right. Tegnap este eljutottunk Savannáig, és mindig mostanában ilyen útszéli kis motel szoktunk választani, mert ezek itt a legolcsóbbak. Illetve a legkényelmesebb, mert tulajdonképpen csak meg kell állni és kipakolni. Szóval ez így néz ki, hogy itt kijössz, és rögtön már ki tudsz pakolni. Hát igen, ez az előnye. Na de mi a hátránya? Ezeknél a kis moteleknél vigyázni kell arra, hogy inkább ne a nagyvárosba foglalj, mert ott előfordulnak furcsa arcok is, akik ki akarnak rabolni. És a nagyváros környékén ki is van írva az ajtókra, hogy a saját védelmed érdekében zárd be az ajtót, és ne menj ki az utcára már este. Szóval érdemes ezeket a moteleket a két nagyváros közti úton lefoglalni, mert ott általában nem szokott ilyennel probléma lenni. De azért ilyen helyeken mindenki vigyázzon a saját biztonságára. Aztán a másik hátrány, hogy ezek a helyek általában elég koszosak szoktak lenni, szóval nem szoktak ágyneműt cserélni. Van olyan hely, ahol vannak bogarak, meg ilyesmik. De hát ez itt Amerikában tulajdonképpen megszokott, mert itt úgy kell számolni, hogy egy 4 csillagos hotel inkább olyan 3 vagy 2 csillagosnak felel meg. Szóval nem éppen a legtisztábbak, még azok sem. Hát szóval itt ez van, ez ilyen kis információ volt. Hát ahogy megérkeztünk, ami rögtön szembe tűnt nekem, hogy rengeteg itt a zöld felület, és rengeteg helyen vannak ilyen fák, tök szép. Illetve az is feltűnt nekem, hogy amikor legutóbb a nyugati partot bejártuk, akkor ilyen Volvoval mentünk, és pont ilyen Volvo parkol itt előttünk. Szuper! Nézd, vannak itt ilyen tök jó magnóliafák, jó árnyékot adnak, és itt van a városháza, legalábbis azt hiszem, hogy ez a városháza, egy gyönyörű, szép fehér torony. Egyébként Savannah az Egyesült Államok legrégebbi városa, és a délnek a fogadóvárosaként is szokták emlegetni, hiszen nagyon barátságosak itt az emberek, vendégszeretőek, és szól most a harang.
Az amerikai városokhoz képest rengeteg hasonló templom található itt Savannah belvárosában, és ez nem az a fából épített templomocska vagy kis kápolna, hanem rendesen téglából, kőből van felépítve, és nagyon szép állapotban van, és gyönyörűen szólt a harangja. Ismerős nektek ez a tér? Lehet, hogy ismerős, hiszen a legendás jeleneteit a Forrest Gump című Oscar-díjas filmnek is itt forgatták Savannahban, és ilyen és ehhez hasonló összesen 22 darab ilyen kis parkot, teret tartogat ez a gyönyörűséges déli város. Hát ez a városháza itt, ez az aranytetejű. Előbb megint hülyeséget beszéltem. Előbb, ahogy a parkon átjöttünk, itt is, mint minden nagyobb amerikai városban sajnos, kicsi siesta. Hát elég sok a hajléktalan. Nagyon jó. Ugye ezt már szinte nektek mondanom se kell, hogyha követitek a csatornát, hogy majdnem minden városban ezt elmondjuk. Egyébként meg tipikusan amerikai város ez is, nincsenek kanyargó utcák, egyszerűen csak párhuzamosan és merőlegesen futnak az utcák, viszont annyi a jó ebben, nem pont ebben az utcában, de itt is vannak pálmafák, hogy rengeteg fa övezi a járdákat, így tök jó árnyékban lehet ebben a párás, meleg környezetben sétálgatni. Látjátok, pont erről beszéltünk, hogy itt vagyunk a főút mellett, és itt is végig fák vannak, amitől sokkal jobb az embernek a közérzete ebben a betondzsungelben. Gyertek, menjünk le ezeken a történelmi lépcsőfokokon, van ott lent egy gyönyörű, szép folyóparti sétány, nézzük meg! Itt fut egy villamos sín, illetve ott lent lehet rögtön a folyóparton sétálni. Gyertek, azt is nézzük meg! Ott áll bent a Georgia Queen. Hát ez egy gőzhajó, ami sok filmből ismerős lehet, ugyanis az Elfújta a szélben is ilyen hajót láthattatok, hogyha éppen néztétek azt a filmet. Nézd, lehet hajókázni is. Gyere, nézzük meg, mennyibe kerül. Hát ott sajnos az üzletnél nem volt kiírva, hogy mennyibe kerül, viszont itt van egy ilyen stand, nézzük meg. Ebben a pillanatban $70 per főért lehet menni ezzel a gőzhajóval. Nézzétek, mekkora marha nagy lapátok vannak itt hátul. Bocs, hogy így röhögünk, csak közben itt egy ilyen cigivel kilógó alkoholista nő inzódál minket. Igen, de előbb azt mondta, hogy vettem az adást, úgyhogy megnyugodhatunk. Rengeteg itt a halétterem, és iszonyatosan jó illat árad innen a jobb oldalról, a bal oldalról meg fisaszag. Ilyen kis városnéző buszokra lehet felhoppanni itt a belvárosban, és nézzétek meg, milyen jól néz ki ott a háttérben a városházának az arany kupolája. Itt a Coca-Colás kamion. Savannah városát 1733-ban alapították, és Georgia egyik legrégebbi városa, tele van régi és ikonikus épületekkel. És akkor most a Parkernél tankolunk 82 centért literenként, úgyhogy megszívjuk az autó púpját, mert nem tudtunk volna csak elmenni mindössze 40 mérföldet. Megérkeztünk Floridába. Ez itt most a Welcome Center, és telecsesztek mindent pálmafákkal. Ettől lesz igazán floridai érzése az embernek. Ja, és még egy. Ugye említettük korábban nektek, hogy az UDI fizető rendszert EZ-Pass-nek hívják, ez a fantázia neve. Amint ide áttérsz, az már nem jó, SunPass van. Na nem, minthogyha ide nem lenne az jó. Jó, csak itt más a neve. Érkeztünk Orlandóba, és mivel esett az eső, meg nem terveztünk estére semmit, ezért az outletba kezdtünk, körülnéztünk, és mindenféle jó dolgot találtunk, nagyon olcsón. Úgyhogy
Ezért jöttünk tulajdonképpen félig üres bőröndökkel, hogy annak reményében, hogy meg tudjuk majd hazafele tömni. Jelenleg egy 4 csillagos hotelt foglaltunk le. Ez volt a legolcsóbb, így útközben, itt Orlandóba. Többi hely az úgy nézett ki, hogy ki volt írva a Bookingon, hogy 18 €, de mikor így belementél és elolvastad a kisbetűs részt, akkor takarítási díj 50, meg adó 15, így tulajdonképpen nem volt már olyan kecsegtető az ajánlat, mint amikor így először megláttuk. Szóval mindig figyeljetek ti is erre, és olvassátok el inkább ezt az apró betűs részt. El balance en este mundo poco humor. Se volvió ese chico que habló en mis canciones. Nagyon szeszélyes most itt az időjárás. Egyszer szakad rólad a víz, annyira meleg van, amikor kiszállsz a kocsiból, meg rettentő pára, de hát ezt egy pár nap alatt igazából meg lehet szokni. Aztán pedig szakad az eső, de hát ez egy ilyen időszak most, pont amikor jöttünk. Motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más, bebé. Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme. Eso eres tortolito, no queda bien, bebé. Mejor de tus amigas diciendo que no ven. Esto sea duradero, que sea algo sincero. Que un perro no cambia y eso es lo que es él. Pero tú lo viste, mi amor. Tú viste mi mejor versión. De lo que nadie quería, serías para mis poesías. Hát szép jó reggelt kívánunk, srácok, újra mindenkinek! Hello, sziasztok! Tegnap Orlandóból leautókáztunk Miamiig, most már itt vagyunk. Az utunk az nagyon viharos volt, el is fáradtunk, de most jelenleg a hurrikán időszakban vagyunk, úgyhogy ezzel ilyenkor számolni kell. Pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más, bebé. Tú me curas cuando más me duele. Az Everglades Nemzeti Parkon keresztül Key Westre, ugye ez Florida, és az egész Egyesült Államok legdélebbi pontja. Csak egy út vezet oda kifele Key Westre, tulajdonképpen elég hosszú út, körülbelül Miamitól olyan 160-170 mérföldre van, és azt azért tudnotok kell, hogy nagyon közel van már hozzánk Kuba is. Na, gyertek, nézzünk körül! Úgy néz ki, pont jó helyen álltunk meg. Nem fogunk venni, ne izguljatok! Na, itt vagyunk a Key Westre vezető úton, és ott beljebb találtunk egy csomó kertészetet. Rengetegen foglalkoztak azzal, most meg van itt mindenféle üzlet az út mellett, meg éttermek, úgyhogy ne féljetek, nem fogtok éhen halni. Most átjöttünk egy úton, amit konkrétan az óceán fölé építettek. Yo ya no quiero olvidarte, pero cuando amas a alguien tú tienes que dejarla ir. Cuentos de playa con fogata en la arena, o como sirenas. Egyébként ezt az 5-ös hídnak hívják, és hát elég büdös van itt valahol egy kuka, meg itt horgásznak, és gondolom tele van döglött hallal. Itt van kitéve a táblára, hogy milyen halak vannak itt. Van makrélától elkezdve mindenféle típusú hal, és akkor ide kitették, hogy melyikeket nem szabad hazavinni. És akkor ide van beledobva a használt damia, gondolom, meg az ilyen horgok, meg minden, és ez bűzlik itt, de borzasztóan. Oda néz, ott egy gyík, egy kicsi! A másik irányba ilyen hatalmas nagy iguánák, vagy sárkánygyíkok magyarul, úgy hívják ugye őket. Most megnézzük, hogy ott vannak-e még. Azért itt vagyunk a semmi közepén, és az elég patika a környezet. Mondjuk azt hozzátenném, hogy nagyon keményen büntetik egyébként a szemetelést, de nézzétek meg, le van nyírva a fű, nincsen szétdobálva a szemét,
úgyhogy ez tök jó. Ott van egy, ez nem olyan nagy, ez a zöld, ott most szaladt le a rácsnál, és ott a hátul, hogyha megyünk még odébb, akkor mindjárt megmutatjuk nektek közelebbről lemérhetőleg. Hát itt vannak a kicsinyeim! Ó, de elszaladt azt a mindenit! Láttad? Úristen, hogy elszaladt! No me pondría a mentir diciendo que eras perfecta, pero hasta con tus errores eres lo mejor que vi. Obvio que en un par de años te cogí mucho afecto, pero nunca imaginé el dolor de dejarte ir. Un dolor de cabeza terrible, en ti me paso pensando cuando dijiste te amo, mientras soltaba la mano. Dolor de cabeza terrible. Megérkeztünk Key Westre, a kakasok földjére, Amerika legdélebbi pontjára. Azért is a kakasok földje, mert ahogy láthattátok, rengeteg ilyen kakas van itt az út szélen, kis tyúkokkal, és most is szólt a kakas, szóval nagyon kell rájuk vigyázni egyébként, mert ezek védett állatok itt lent Key Westen, illetve itt Floridában, és több $100 kell érte fizetni, hogyha elütjük őket mondjuk autóval, vagy bármi bajuk esik. Na most mondjad! Hello! Mondjuk itt fürdeni szerintem én nem fogok, az biztos, mert picit koszos a víz. Menjünk és nézzük meg a legdélebbi pontot jelképező emlékművet. Key West egyébként egy turista paradicsom, hogyha nem tudtátok volna, és megmondom őszintén, hogy engem nagyon meglepett az, hogy ennyire brutál módon ki van ez az egész idevezető út építve, tele van éttermekkel, haléttermekkel, mindenféle kertészetekkel, pedig csak egy kis picike út vezet ide, itt pedig brutál sok étterem, ház, nyaraló, mindenféle szabadidős tevékenységre való lehetőség van. És akkor innen már csak 90 mérföldre van Kuba, ez az Egyesült Államok és Florida állam legdélebbi pontja is egyben. Gyerünk, menjünk, nézzük meg Hemingway házát, hiszen a nyári időszakot ő itt töltötte, és itt merített ihletet a könyveihez. Visszafele megyünk, mert egy 3 órás út vár ránk Miamiig. Ha nem leszünk fáradtak, akkor meg még egy kicsit sétálunk majd ott a városba is. Egyébként, hogyha kocsival jöttök ide le Key Westig, akkor érdemes ott fönt Miaminál megtankolni, mert itt azért rátesznek $1 pluszot az üzemanyagra, úgyhogy erre is figyeljetek. Itt ennél a Big Pine Key nevezetű résznél, Key Westről visszafele, ide járnak be a városba, vagy ebbe a lakott területi részre vacsorázni a szarvasok. Ki is van egyébként mindenhova táblázva, hogyha most megnézitek itt az utat, akkor itt van a vigyázz szarvas veszély, és még villog is a lámpa, illetve ki is van írva, hogy szarvasok keresztezik folyamatosan az utat. 45-ös korlátozás van egyébként így nappal, de este csak 35-tel lehet menni, pont azért, mert annyira sok szarvas jár ide. Jöttünk Key Westről, bejöttünk ide Miami Beachre, egészen pontosan az Oceans Drive-ra, és itt mögöttem egy nagyon ikonikus épületet láthattok. Te a Colony Hotelt láthatjátok, ami nagyon ikonikus épület a GTA Vice Cityből. Ezt mindenképpen meg szerettük volna nektek is mutatni. Egyébként most jelenleg is esik az eső, ami szerintem így a vizes út meg minden, plusz hozzátesz a hangulathoz, és sokkal jobban kiemeli az épületeknek ezt a neonos színét. Itt vagyunk a Wynwood városrészben, ami arról híres, hogy itt rengeteg művész éli ki vágyait, festenek a falra ilyen különböző graffiti képeket, és ezt fogjuk most megnézni először. Nekem ez a graffiti tetszik eddig egyébként a legjobban, ezekkel a papagályokkal, de amúgy itt, hogyha bármerre elnézünk, mondjuk ide kijövünk, akkor itt van egy egész más stílusú graffiti, a túloldalon megint más stílusú graffiti van, és itt is megint egy más stílusú graffiti van, valamint
a virágüzletnek az oldala is össze van festve, ide pedig egy ilyen öreg nénit képzelt el az alkotó. Miami egy igazi művészváros, ezért is ebben a Wynwood negyedben olyan sok a graffiti, illetve a különféle művészalkotások, mint például ez az órában turkáló, mi ez, medve? Nem tudom, valami óriás, és a hóna alá csapott egy igazi autót. Elkezdett esni az eső, fűszag is van itt a levegőben, nem biztos, hogy járkálnék itt este ezen a környéken. Búcsúzunk Wynwoodtól és a cicáktól itt mögöttem, megyünk, megnézzük még a Miami Beach-et, illetve az Oceans Drive-ot, meg ami még így minket érdekel innen Miamiből. A legikonikusabb helyszín, a mögöttem látható Colony Hotel, a 20-as, 30-as éveket idézi ez az Art Deco stílus egyébként, ezekkel a neonlámpákkal, a színes házakkal, olykor-olykor díszes ablakokkal, nyílászárókkal, annyira jó hangulatot kölcsönöznek egyébként ide az Oceans Drive-ra, és a másik oldalon pedig van röplabdapálya, illetve a homokos óceánpart. Lehet játszani itt Miami vacsot, meg mindenféle ilyesmit, mert ugye Bay-nek nem mondható a cuccos, öbölnek. Ott azokon az épületeken egészen túl nyúlik Miami Beach, és a másik irányban ugyancsak rohadt hosszú tengerpart van, ingyen le lehet jönni, nyilván, hogyha akarsz, akkor tudsz napágyat bérelni. Feltétlenül még minket érdekelt Miamiban a jelenleg mögöttem látható luxus butik hotelként működő épülethez. Kitaláljátok, hogy mi ez? Gyertek, menjünk, nézzük meg. Ismerős nektek ez a jel? Ha nem, akkor segítek, ez Versace-nak a motívuma tulajdonképpen, a Versace háznál vagyunk. Ezt az 1930-ban épült épületet Gianni Versace 1992-ben vásárolta meg közel $3 millió. Aztán utána úgy döntött, hogy nem fér itt el, megvette még a mellette található Revere Hotelt is közel $3,7 millió. 3 épületből áll jelenleg itt ez az egész komplexum, és utána, csak hogy egy picit megfejelje a kiadásokat, mert volt miből rákölteni, $37 millió felújította ezt az egészet, és kirakatott 24 karátos aranycsempékkel egy medencét is. Ha esetleg nem tudtátok volna, akkor Gianni Versace olasz származású divattervező, és itt a mögöttem található lépcsőn ölték meg 1997-ben, egy sorozatgyilkos végzett vele. Egyébként Versace Reggio Calabriából származik, lentről ugye tudjátok, Dél-Olaszországból. Azt a mai napig nem lehet tudni, hogy 97-ben Andrew Cunanan sorozatgyilkos miért is ölte meg Gianni Versace-t. Vannak összeesküvés elméletek, hogy a pénzéért, vagy egyszerűen csak nem tetszett neki. Személyes okokból nem tudni, fogalmam sincsen, én sem tudom, és szerintem már ez soha nem is fog kiderülni. És nézzétek, csak egy kis érdekesség, ott hátul van egy, hát számomra az egy csillagvizsgálónak tűnik. Ha nem lenne jó a kis falikútot hátul, ahonnan vizet tudtok szedni, akkor bankkártyával innen jéghideg vizet kaphattok. Szeretnénk látni most már azokat az aligátorokat, persze megfelelő távolságból. Gyertek! Több pihenőhely van itt egyébként, ahol meg lehet állni. Most mi is megálltunk egy Oázis nevű pihenőnél. Vannak indián rezervátumok is, azokat is meg lehet nézni, hogyha szeretnétek. Mi szeretnénk, úgyhogy meg fogjuk nézni azokat is. Menjünk ki most erre a fa kilátóra, hát ha fogunk látni itt valamit, és nagyon-nagyon figyelni kell a lábunk elé, hiszen itt ezen a vidéken vannak mérges kígyók is, meg hát különböző állatok, ők itt élnek, úgyhogy ne zavarjuk a természetet, és óvatosan. Úgy döntöttünk, hogy egy ilyen airboat túrára nem fogjuk magunkat befizetni, hiszen van egy csomó ilyen pihenőhely, ahol meg lehet állni, itt közvetlenül a csatorna, illetve a mocsárvidék mellett, és abban bízunk, hogy fogunk látni aligátorokat, egyébként nem szabad őket etetni, és biztos vagyok benne, hogy itt van, mert folyamatosan lehet látni, hogy bugyborékol, meg mozog a víz, de ugye nagyon sokáig bírják ők víz alatt. Srácok, ahogy ígértük nektek, ott vannak, csak csöndbe kell lennünk. Nézzétek meg ott szembe, ott úszik idefelénk. Egyszer csak lehetett hallani egy ilyen csobbanást,
és ott úszik az aligátor tőlünk 5 méterre. És ne felejtsük el, hogy ugye ez a saját élőhelye, ez nem állatkert, itt vagyunk a természetben, a vadonba, és ott szemezik velünk. Ez nagyon jó. Ezen a vidéken egyébként nem csak aligátorok vannak, hanem egyéb ragadozók is, ahogy a Merci említette, vannak mérges kígyók is, vannak nem mérges kígyók, valamint vannak pumák és hiúzok. Azt azért ne felejtsük el, hogy ilyenkor, amikor így itt vagyunk a természetben, akkor ugye tisztelni kell a természetet, és nem szabad bántani, nem szabad zavarni őket. You got me acting out, oh, tenderness is out the window. What you do to me when the cold. Megálltunk megint egy ilyen kis eldugott részen. Vannak itt ilyen különböző ösvények, ahova be lehet menni, de nagyon figyelnünk kell, és nagyon csöndbe kell, hogy legyünk. Hát, ha látunk aligátort, de azért mondjuk azt, hogy eléggé félelmetes, mert itt ugye lehet mindenféle vadon élő állat, és még párduc is. Ugye itt már víz van, ide már nem akarok belemenni, mert miért mennék bele? Amúgy megesznek a szúnyogok, vagy akarom mondani moszkítók, borzasztó. Ott a kígyó. Ez már egy másik hely, ez nyilván sokkal biztonságosabb, amikor egy ilyen fa lesen lehet itt végig sétálni. Nagyon sok helyen bugyog a víz egyébként, ez biztos, hogy ott aligátor van. És amúgy annyira nem volt vicces az előbb a kígyók között közlekedni. Egyébként annak ellenére, hogy itt vagyunk most az út mellett, tulajdonképpen a 41-es út mellett, ami keresztül visz minket az Everglades Nemzeti Parkon. Meglepően sok aligátor van itt a közeli tavakban, mocsorokban, és egyébként ott van, azt mondtuk az előbb, ez egy sokkal nagyobb példány, mint amit először láttunk, és ott úszik középen. Egyébként, hogyha esetleg még nem említettük volna, hivatalosan ugye ők az amerikai aligátorok, itt őshonosak, és szemmel láthatóan nagyon jól érzik magukat. Itt volt egy ilyen hosszú szájú márna, ilyen nagyon vékony a szája. Egyébként körülbelül olyan 4-4,5 méter lehet itt ez a mocsaras, vizes rész itt, természetesen édes víz. Ott a krokodil, illetve aligátor, mindig krokodilt mondok, és most szállt rá a vízre egy fehér madár, amint meglátta, rögtön elindult felé. Ilyen ijesztő hangot adott ki a madár neki, kitárta a szárnyait. Ilyen hangot, és elment a másik fele a krokodil, mert észrevette egy másik madarat ott. Ott az aligátor, és itt oldalt balra pedig a fehér madár, és szemmel láthatóan felgyorsult a mozgása neki. Hála Istennek, másrésztnek sajnáljuk, hogy nem láttuk, de legalább a madárka megmenekült. És bocsássatok meg, hogy mindig lekrokodilozom az aligátort. Megérkeztünk Everglades Citybe. Ez tulajdonképpen a központja az Everglades Nemzeti Parknak, és számtalan lehetőség adódik itt is, hogyha erre jártok. Airboatozni, ugye tudjátok, az a csónak, aminek a hátulján van egy hatalmas nagy propeller, illetve vannak még különböző túrák, ahova elvisznek titeket. Ez itt Everglades Citynek a kis temploma. Nézzétek, milyen aranyos. És éppen szól a muzsika. Hallgasd! Nagyon szép. Ez pedig itt a városháza. Jaj, itt egy kókuszdió. Hát 2 napot Sarasotában töltöttünk a barátainkkal, és amikor megérkeztünk, akkor olyan volt, mint a filmekben. Szakadt az eső, és egy útszéli hotelbe foglaltunk megint szállást. Egészen pontosan a 41-es út, azaz a Tamiami trail mellett foglaltuk a szállást,
nagyon nagy meglepetés volt számunkra, hogy annak ellenére, hogy általában ezek az útszéli motelek nem igazán tiszták, amit már a Merci is az előző részekben említett, viszont itt egy nagyon nagy meglepetés ért minket, mert tiszta volt, rendezett volt, kultúrált volt, szóval tök jó volt. Aztán a második nap a jó barátainkkal elmentünk, akiket meglátogattunk itt Sarasotában, elmentünk és megmutatták nekünk az óváros részt, volt egy hétvégi piac, mivel hétvége volt, amikor itt voltunk, és megmutatták azon a kézműves piac, nagyon jó hangulat volt, zene volt, minden volt. Aztán elmentünk egy tiki bárba, ittunk egy jéghideg sört, nagyon jól éreztük magunkat. Most csapolják a helyi sörünket. És aztán pedig megmutatták nekünk, hogy néz ki itt Amerikában egy igazi, újonnan épített amerikai lakópark. A lakópark után elmentünk és ettünk egy jó fólevest, hát ilyen jót már nagyon régen ettünk. Az étterem is tiszta volt, nagyon kedvesek voltak, mosolyogtak, hát ez az, amit mi imádunk itt Amerikában, hogy kedvesek az emberek és közvetlenek így általánosságban. És nem csak ez, de a város, Sarasota is nagyon szép, tiszta, rendezett, szóval ez tényleg egy olyan hely, ahol mi szívesen elélnénk majd a jövőben. És nem mellesleg itt van Florida number one beach-e, úgyhogy ha Floridában jártok, ide feltétlen látogassatok el, még akkor is, hogyha esetleg Orlandóba érkeztek egy Disney vagy egy Legolandben. Majd egy kis felfrissülés után elmentünk este egy igazi texasi étterembe, ahol rohadt jó volt a hangulat, mindenki őrjöngött, tipikusan ment a sport középen a tévén, de persze lehalkítva, és hogyha steaket kértél, akkor ki tudtad választani, hogy melyik húsit szeretnéd. És egyébként mi most kivételesen nem steaket ettünk, hanem végre ettünk egy ilyen jó malackodós, tocsogós, szaftos, medium well hamburgert Angus marhából. Isteni volt az íze, nagyon jó volt, jó hideg sörrel öblítettük le, és nagyon jól éreztük magunkat. És jelenleg úton vagyunk Sarasotából Szent Augustine felé. Úgy döntöttünk, hogy még megnézzünk egy-kettő óceánparti várost a keleti részen. Orlando előtt annak voltunk tanúi, hogy egy rendőrségi helikopter keresett valakit valószínűleg, aztán utána rájöttünk, hogy tényleg keresnek valakit, hiszen vannak ilyen táblák kihelyezve az autópályán, hogy mindenféle információkat ki szoktak írni, és az volt kiírva, hogy Purple Alert, azaz lila riasztás, és utána néztünk, mert nagyon kíváncsiak voltunk, hogy mit jelenthet ez a Purple Alert. Írta utána, hogy milyen száma van az autónak, milyen évjáratú, milyen színű, milyen márkájú, úgyis a rendszám, ugye, és utána néztünk, hogy ez mit jelent. Na most ez egy eltűnt személyt jelent, ez a lila riasztás tulajdonképpen, és vannak még különböző ilyen riasztási kódok, olyan, mint például a silver, tehát az ezüst riasztás, az valószínűleg valami fogyatékossággal, vagy valami ilyen mentális problémával rendelkező személynek az eltűnéséről van szó. Aztán van még a kék riasztás, ami a legdurvább tulajdonképpen, illetve az egyik legdurvább a sok közül. Gyilkosság vagy súlyos megsebesítés történik, és az adott személy elmenekül a helyszínről, és akkor ezt szokták tulajdonképpen kiírni, ugyanebben a formában, illetve van még az Amber Alert, pedig gyerekrablást jelent. Hogyha ti is esetleg itt az Egyesült Államokba jöttök így kocsival, és valami ilyesmire lesztek majd figyelmesek, akkor ez ezeket jelenti tulajdonképpen. A szállásra nagyon későn érkeztünk meg, ezért tényleg hullafáradtak voltunk. Egész nap utaztunk, szakadt az eső, meg figyelni is kellett a sok idiótára, mert azért itt nagyon sok van, úgyhogy mindig óvatosan és körültekintően menjetek. A szállásunk az megint egy kis útszéli motel, de ez az útszéli motel, ez most tiszta volt, viszonylag rendezett, volt minden, volt mikro, volt vízmelegítő, kávéfőző, meg hűtő, de ez tulajdonképpen minden ilyen amerikai hotelszobában megtalálható. És természetesen jégautomata is megtalálható, az soha nem maradhat ki. Az amerikaiak imádják és követelik. Ugye tudjátok, hogy az amerikaiaknak a legfontosabb mindig a jég, de
itt Floridában meg is érthető, hiszen egész évben meleg van, főleg a nyári időszak az elviselhetetlen a párától, a melegtől, és muszáj valahogy hűteniük magukat. Oh, it has to be you leaving writings on the wall. Promise me roses and a hungry haze, but now there's only madness. Got me feeling dusty. Got me feeling dusty. I can't even whisper and it's hard to see. Don't take my hand and Na, megérkeztünk Tennessee-be. A vidéken jöttünk keresztül, itt ahogy az autópályáról letértünk, és hát itt már volt birka meg tehénkakaszag. Nagyon fáradtak vagyunk, utaztunk vagy 9 órát. Most menjünk gyorsan, nézzük meg, hogy milyen szobát foglaltunk. Végre megyünk. Erre. Megyünk vedelni. Még erre is megyünk, mert itt adnak free shotot. Megyünk berúgni. Este megérkeztünk, nagyon fáradtan, ide Tennessee-be, Smoky Mountain, ez a területnek a neve, és itt aludtunk egy aranyos kis hotelben. Megnézzük a vidéket, megnézzük a várost, megnézzük a természetet, és megnézzük a viszkiket. A viszki helyett először megnézzük ezt a Smoky Mountains, ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy nagy füstös hegy, szóval ezt fogjuk megnézni. Ez a hegység Tennessee és Észak-Carolina határán húzódik, tulajdonképpen az Appalachian hegységnek az egyik része. Ez itt a Visitor Center, azaz a látogatóközpont. Természetesen, hogyha erre jártok, ti nektek is feltűnhet, hogy mindenhol van WC, természetesen ingyen lehet használni. Így néz ki egy fekete medve, ami őshonos a nagy füstös hegységben, azaz a Great Smoky Mountainsban, és itt mellette pedig láthatjuk a dombor térképet tulajdonképpen, hogy hogy néz ki ez a régió. Na, melyiket vegyük, ezt vagy ezt? Szóval ide lehet bedobni és adakozni, hogy melyik államból vagy országrészről jöttél. Legtöbben Indiánából, Ohioból és Pennsylvániából jönnek ide. Most itt vagyunk Cherokeeban. A Cherokee szó néhány embernek a jelentésében azt jelenti, hogy egy piros tűzember, hiszen a piros szó az erőt és eredményességet sugall, és a Cherokeeoknak a tűz volt az életüknek a központja. És mivel a tűz volt az ő életüknek a központjában, ezért minden nagy esemény, vagy fontos esemény alkalmával egy hatalmas nagy tüzet raktak, és azt táncolták körbe. Hihetetlen ez a hely, hihetetlennek tűnik, hogy itt vagyunk, ahol egykor indiánok éltek, és élnek a mai napig, és vannak a boltokban. Gyertek, nézzük meg! Gyertek, menjünk be a szuvenírshopba, nézzük meg, hogy mi a portéka, hiszen itt is rengeteg szuvenírshop van, csak azzal a különbséggel, hogy itt indiános cuccokat lehet megvenni. Az aranyláz idejében nagyon sokan jártak ide erre a környékre, és mosták a folyóban található homokot, köveket, annak reményében, hogy aranyat fognak találni. Most nektek is lehetőségetek van ezt kipróbálni, hiszen vannak itt olyan helyek, üzletek, szuvenírshopok, ahol ti is moshatjátok a homokot, illetve a kavicsokat. Hát most pedig egy indián faluba jöttünk, de sajnos nincs itt senki. Most fogunk visszamenni a Nemzeti Parkba. Ez pedig itt jelenleg egy családnak a farmja volt, ahol abban nyerhetünk betekintést, hogy ők akkoriban hogyan is éltek. Tudom. Ide most ne menjetek be vagy 2000 évig, és utána is csak védőfelszerelésbe. Na srácok, visszajöttünk Gatlinburgbe, mert mondtuk nektek, hogy a whisky kóstolást, meg a ilyesmiket, majd a végére hagyjuk, és ez a Gatlinburg egy igazi mesebeli kis Tennessee város, szóval most ezt a várost meg fogjuk nektek mutatni, mert ez nagyon érdekes, még mi se látunk ilyet, mindenhol, minden a szórakoztatásról szól, de tényleg, úgyhogy nézzük. Egyetlen főutcája van Gatlinburgnek, úgyhogy nem ülök, mint itt egy tök, hanem megyek és megnézem. Masszív zöld szagot érzek, az utcán csak úgy terjeng.
minden üzlet előtt más illat terjeng, vagy édes popcorn, vagy waffle, vagy hamburger, vagy valami. Az a lényeg, hogy amerikai legyen, és annyira jó, az embernek megjön mindenre is az étvágya. Ez pedig itt egy ilyen édességkonyha, be lehet menni, és meg lehet nézni, hogy hogyan készítik az édességet, de mi nem ezért jöttünk, hanem a viszki miatt. És gyertek, nézzük meg ezt a kis utcát, tényleg egy ilyen tök mesebeli világ, és hogyha megnézitek a díszítést, akkor egy csomó tök már ki van téve, hiszen készülnek a Halloweenra. Imádom ezt a Halloweeni hangulatot. Idegös az öreg. Tudjátok, hogy hol éreztem utoljára magam ilyen mesebeli világban? Az a párizsi Disneyland volt, illetve a Universal Studio, amikor a nyugati parton voltunk, az volt utoljára ilyen. Csak azzal a különbséggel, hogy ez itt mind Gatlinburg ingyen van. Srácok, megérkeztünk ide a whisky manufaktúrába, és itt vannak fölöttünk már a hordók. A jobb oldalamon whisky beáztatott uborka, és a receptje. Úgyhogy nézzünk körül, miféle nyalánkságok vannak még itt. Na nézzétek meg, hogy itt a hátam mögött, és ott a másik oldalon is rengeteg fajta whisky van. Azt se tudjuk, hogy hol kezdjük el. Gyertek, menjünk, kóstoljunk egyet meg. Vagy többet? Whiskey River, take my mind. Don't let a memory torture me. Whiskey River, don't run dry. Srácok, kijöttünk a boltból, megkóstoltuk a fahéjasat, a banánosat, meg a valami bogyósat, és mivel itt drágában adják, mint a likőrshopba, ezért el fogunk menni majd egy likőrshopba, és ott megvesszük olcsóbban. Hogyha ti is erre jártok, vagy éppen olyan helyen, ahol lehet kóstolni, akkor nyugodtan kóstoljátok meg előtte, mielőtt megveszitek, kipróbáljátok, megízlelitek, meg minden, és el tudjátok akkor dönteni, hogy melyik ízlik nektek. És természetesen, amikor kóstoltok, akkor itt például illik borra valót is adni. Ez pedig itt egy cider manufaktúra, $20 kerül a mögöttem látható üvegeknek az ára tulajdonképpen. Ingyen lehetett kóstolni 3 fajtát, kóstoltunk egy fekete áfonyásat, egy fekete teásat és egy sütőtököset, hogy a szezonnak is megfelelő legyen. Nekem személy szerint a sütőtökös ízlett a legjobban, és mivel ingyen volt, hagytunk megint borravalót, viszont én $20 sokallok egy ilyen üvegért. És pedig már kezd a fejembe szállni ennyi alkohol, a cider is több mint 6%-os, úgyhogy menjünk, mert éjgyomóra annyira nem vicces. Nagyon elfáradtam. Ez a cider engem teljesen kikészített. Hallod, és belöksz a fűbe. Brutál retro. Az étterem előtt van 2 oldtimer kiállítva. Skyliner az autónak a típusa, illetve a modellje. Ez pedig egy gyönyörű szép Plymouth, a másik az pedig egy Fairlane Skyliner. Ugye így hívják Skyliner Dinner ezt a helyet. Átléptünk hivatalosan is most már Kentuckyba, mert minden egyes államhatáron van ilyen pihenőhely, ahol meg lehet állni, van információ, WC, természetesen italautomata, meg minden, amire szüksége van egy jó amerikai állampolgárnak. Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes. You might think you'll see me. Tudjátok, hogy hol vagyunk? Hát, Corbinba. Ez az a hely, ez az a város, ahol minden elkezdődött. Innen indult az egész KFC, azaz a Kentucky Fried Chicken. És hogy ki ez a csirkés bácsi, aki mindig mosolyog ránk? Hát ő Harland David Sanders ezredes Kentuckyban, aki megalakította a Kentucky Fried Chicken tulajdonképpen, és ő nem egy katonai rangban értendő ezredes volt, hanem amit itt Kentuckyban kiszoktak osztani, egy tiszteletbeli ezredes. Gyertek, menjünk most közelebb az épülethez, ismerjük meg egy kicsit még közelebbről az első és hamisíthatatlan KFC-t. Ez a kedves bácsi több munkahelyen is dolgozott, gőzgépfűtő volt, biztosítási ügynök,
és még benzinkutat is üzemeltetett, amit most itt láthattok. Majd elkezdett a nagy gazdasági világválság idején Corbinban, itt Észak-Corbinban sült csirkét árulni, és ez idő alatt kifejlesztette a titkos fűszernek az alapanyagát, illetve azt, hogy hogyan lehet csirkét gyorssütőben sütni, majd ezt szabadalmaztatta is. Aztán Sanders meglátta ugye a lehetőségeket a franchise-ban, és amikor sajnos a Sanders Caféját, ami itt mögöttem található, be kellett, hogy zárja, ekkor elkezdett franchise-ban gondolkodni, és az egész országban elkezdte ezt reklámozni, és 1952-ben az első franchise-ban működő KFC nyitotta meg kapuit Utah államban. Na srácok, akkor nincs más hátra, mint hogy bemenjünk az épületbe, és megkóstoljuk, megnézzük, hogy milyen az eredeti KFC, vajon olyan lehet, mint az otthoni? Meglátjuk! Az épület is teljesen autentikus, és olyan, mint az első csirkesütő volt. Lehet venni relikviákat is, KFC-s cuccokat, itt van rögtön elől a konyha. Lehet venni mindenféle italt, és természetesen ez az étterem nem csak egy sima étterem, olyan, mint otthon, hanem múzeumként is működik, meg lehet nézni a Sanders bácsinak itt a teljes mellszobrát, fényszobrát. Itt van a régi korabeli ruhája tulajdonképpen, családi képek, és hogyha ide belépünk az étkező részre, akkor pedig itt van régi korabeli csirkesütőjéből, az étterem részből fennmaradt mindenféle konyhai kiegészítő. Már azt így első ránézésre észre lehet venni, hogy a krumpli az teljesen másképp néz ki, mint az otthoni. És sokkal jobb íze van. Mint hogyha bele lenne vonva valamibe, szerintem lisztbe lett volna beleforgatva. Nagyon jó. Titkos felvételek készülnek. Ő is ember, ő is megszomjazik néha. Most pedig nézzünk akkor egy kicsit körbe itt az éttermi múzeumban. És előbb, amikor titokban videóztunk, akkor ő, Darrell Hammond volt itt a képen. És akkor itt meg lehet forgatni, hogy hogy néztek ki korábban ugye ezek a bucketek, azaz kosarak. Meg lehet nézni az összeset. Ez az amerikai zászlós. Szóval tök jó. Régen, amikor még csirkesütőként működött ez az étterem, illetve kávéház, akkor így volt annak idején megterítve. És most gyertek, nézzük meg, hogy hol rejtik a titkos hozzávalókat, a titkos fűszereket. Kentuckyban fellelhető összes fűszert láthatjátok itt mögöttem, de csak 11 fűszert használt fel Sanders úr összesen a csirkének a fűszerezéséhez, ez pedig ott található, itt oldalt. Ebben a kis üvegben található a 11 őrölt fűszernek a keveréke, amivel tulajdonképpen ő befűszerezte. Az egyik biztos, hogy a bors. Szóval régen így nézett ki a konyha, itt volt az a helység, ahol ezeket a finom csirkéket elkészítették. És egy kis érdekesség, mégpedig az, hogy 1966-ban Harland Sanders szabadalmaztatta, hogy a kuktában készíti el a csirkét. Na és most, hogy kijöttünk, még van egy érdekességünk a számotokra. Nézzük meg, hogy hol élt Sanders úr. Szóval ez az a ház itt mögöttem, ahol minden napjait élte a csirkés uraság, és itt volt mellette közvetlen közel az étterem is. Itt van bent. Hát tök jó volt most ezt így élőben látni, hogy honnan indult tulajdonképpen minden, de most már tovább kell indulnunk. Hát gyerekek, most nagyon vidéken vagyunk, mert direkt letértünk a főútról, hogy lássunk is valamit itt a vidéki Kentuckyból, és azt hiszem, hogy
látunk, és tényleg tök jó, olyan, mint a filmekben, még mindig. Szerintem azért ilyet nem sok mindenki lát. Hát, megérkeztünk Lexingtonba. Most ez a szállás, ez olyan, mint az első szállások voltak. Kicsit dohos, kicsit régi, kicsit bogaras, de mi szeretjük. Ezek a helyek itt tényleg az útszélén arra jó, hogy az ember felfrissüljön, aludjon, fürödjön, mit tudom én, és akkor utána pedig tovább induljon. De mindig nézzük meg a szállásoknak az értékelését, mert az nagyon fontos. Szóval ma még itt a délután folyamán az történt, hogy végigmentünk a vidéken, tényleg megnéztük, betekintést nyerhettünk a Kentuckyiak életébe, láttunk sok farmot, sokan tartanak szarvasmarhát, lovakat, meg mindenféle állatokat, tényleg szép farmokat láttunk, gyönyörű házakat, voltak azért putrisabb részek, de azt figyelmen kívül hagytuk. Hát sziasztok, jó reggelt mindenkinek, innen Kentuckyból. Hát az előző részben megígértük nektek, hogy mivel nem is fért bele, nem akartuk beletenni, ezért most meg fogjuk nektek mutatni a vidéket, hogy mit csinálnak a Kentucky emberek, illetve, hogy milyen egy igazi bourbon whisky. Ezért itt van mögöttem a lepárló. Mondhatni, az egyik legnépszerűbb itt a vidéken, úgyhogy menjünk be és nézzük meg. Ez a White Turkey whisky lepárló, bourbon whisky lepárló, és ez a hatalmas nagy terület itt az épületekkel, arra felfele is, ez mind az övéké, mind hozzájuk tartozik, most pedig bemegyünk a látogatóközpontba. Van egy nagyon aranyos kis fa épület, raktárnak használják jelenleg, ugye ki is van írva, hogy csak személyzet léphet be, viszont a személyzet tudja élvezni itt a kis verandát, és itt a kupleráj mögött itt van a raktárnak a másik bejárata. Bent voltunk egy vezetett túrán, és nagyon sok új információval gazdagodtunk, amiről szeretnék egy pár dolgot nektek is megosztani. Ilyen például az, hogy ugye nem a legdurvább, legbonyolultabb italok közé tartozik a bourbon whisky, és ugye közismerten gabonafélékből készítik, amihez aztán hozzáadnak még cukrot, és aztán a cukor alkohollá erjed, és ezeket, illetve ezt a cefrét tulajdonképpen tölgyfa hordókba teszik, és ott nyeri el a jellegzetes tulajdonságait és színét. Mitől bourbon whisky a bourbon whisky? Hát attól, hogy a gabona és a kukorica aránya megfelelő mértékben található meg benne, egészen pontosan, hogyha legalább 51% kukoricát tartalmaz ez az alkoholos ital. És természetesen amennyi gyártó, annyiféle whisky, annyiféle eljárás, mindig egy kis aprócska mozzanattól lesz más és más ez a különleges ital. Tiszta kukoricából egyetlen minőségi whisky sem készül, ezért megfelelő gabonaféléknek a válogatása nagyon fontos a kukorica mellé. A Jim Beam például az árpás malátára és a rozsra esküszik. Majd a Maker's Mark a búzát és az árpát állította középpontba a kukorica mellett. Azért is nagyon fontos, hogy a kukorica mellett különböző gabonafélék jelenjenek meg ebben az italban, illetve az erjedésben, mert a kukoricában nem található meg egy olyan enzim, ami a keményített cukorrá tudja alakítani, de a kukorica eléggé édeskés ízjegyeket produkál még így is. Ugye említettem nektek, hogy a kukorica határozottan az édes ígyekért felelős, a rozs a száraz jegyeket adja az italnak, az árpa a fűszerességért felel, és a búza a lágy zamatokat csempészi ebbe a fantasztikus végeredményű bourbon whiskybe. És hogy miért éppen pont Kentuckyban lett ilyen híres ez a bourbon whisky? Hát azért, mert az éghajlat itt a legtökéletesebb, illetve a termőföld a kukorica termesztésre, és még egy nagyon fontos, hogy roppant gazdag mészkőben a talaj, illetve a föld, ami megszűri a vízüket, így tökéletesítve az ő híres bourbon whiskyjüket. Likely the light of mine will burn out in the mountains where I spend my rambling years. I paid my sins from the poor traveling days. Oh Lord, please, can't you hear my prayers?
mountain to a place where I can sit my rocking chair. Ez pedig itt már a Woodford Reserve whisky lepárló üzem, és annak az üdvözlő központjában vagyunk jelenleg, ahol ugyancsak lehet viszkit is vásárolni, illetve mindenféle csöcsövecsét. És akkor ellátogattunk ide a Farm Paradicsomba, tulajdonképpen itt Lexington ugye a világ lovas fővárosának is mondható. És nincs még egy olyan hely Amerikában, de talán még a világon se, ahol jobban szeretnék a lovakat és több farm lenne így egybefüggően, hiszen bármerre, amerre a szem ellát, mindenhol farmok vannak. A Bluegrassen, a híres Bluegrassen legelnek a legszebb lovak, és jól érzik magukat, és itt mögöttem is egyébként egy ilyen farmnak a bejárata van, ahova csak előzetes bejelentkezéssel lehet bemenni, és lehet megnézni a lovakat, a farmot, a tevékenységet, amit itt folytatnak, és rengeteg lovaspálya található itt Lexington környékén, és gyönyörű dombos, és gyönyörű füves dombok vannak, amin rengeteg a kerítés, el vannak a farmok egymástól választva, és rengeteg gyönyörű szép ló legelészik itt. Hogyha úgy jöttök Kentuckyba, hogy nem is szeretitek a lovat, biztosan úgy fogtok innen távozni, hogyha bementek egy ilyen farmra, hogy meg fogjátok őket szeretni. És most pedig irány Ohio, azon belül is az első város, Cincinnati. Megérkeztünk Ohio államba, és azon belül is Cincinnatibe. Rögtön itt a város határán volt az államhatár, Kentucky és Ohio határa, és méretét tekintve Cincinnati a 30. legnépesebb és legnagyobb város az USA-ban. Ez a város egyébként az Ohio folyó partján fekszik, rögtön az államhatáron, ahogy az előbb is említettem, és rengeteg minden található itt a városban. Érdekesség lehet számotokra, hogy itt található a világ második legnagyobb Oktoberfestje a Müncheni után, különböző programokat szoktak itt tartani. Természetesen amerikai stílusban. És akkor most menjünk, és nézzünk meg néhány dolgot itt a városban. Hát megérkeztünk végre ide Columbusba, elég hosszú útunk volt, és fáradtak is vagyunk, úgyhogy most egy tényleg jól megérdemelt szállásunk van mindenfélével. Van itt konyha, van itt íróasztal, van itt Leonard kocsi, egy szép fürdőszoba. Hello! Üdv innen mindenkinek Columbusból! A mai napunk nagyon izgalmasan indult, ugyanis kinyitottuk azt a kókuszdiót, amit még Floridába szedtünk fel az útról. Nagyon nehéz volt, megküzdöttünk érte, azt hiszem. Először kiszivoláztuk a finom kókuszvizet. Mit csináltunk? Utána pedig megettük félig a belsejét, nagyon finom volt. Friss. Aztán pedig, mivel már jó ideje utazunk, összegyűlt megint egy pár koszos ruha, ezért kinéztünk egy mosodát, egy igazi jó kis amerikai mosodát, elmentünk kimosni, és nekünk ez is egy nagy élmény volt, mert még sose voltunk itt mosodába, úgyhogy ezt is kipróbáltuk. Vannak hatalmas nagy gépek, amik 4 kosárnyi ruhát elbírnak, azok $7 kerülnek, amivel meg mi mostunk, az pedig $3 került. Az volt a legkisebb 2 kosárnyi ruha. Hát megvártuk ezt, körülbelül 25 perc alatt kimosott, minden tiszta, friss, úgyhogy most így, ilyen vidáman és energiával telve megyünk be Columbus belvárosába.
és ez pedig itt már Columbus, Ohio fővárosa. Nem egészen pontosan 900 000 ember él itt ebben a városban, illetve itt az agglomerációban, és amint látjátok, már hosszú nadrág van rajtam, ugyanis itt éjszakabbra már el kell, itt szeptember végén a hosszú nadrág is, szóval felöltözködtünk, hoztunk hála Istennek magunkkal egy laza kabátot, illetve pulóvert is. Most jelen pillanatban itt az északi városrészben vagyunk, megmutatjuk nektek, hogy hova hoztunk titeket, gyertek! És egészen pontosan most, itt ahogy említettem nektek, az északi városrészben, az északi piacon vagyunk. Ez nem akármilyen piac, ez egy termelői piac, akik itt a környéken termelnek Columbus városánál, azok árulják itt a portékáikat. Nem is fontos egyébként, hogyha itt a város környékén foglaltok szállást reggelivel bajlódnotok, hiszen hogyha ide bejöttök reggel, ahogy mi most tettük, akkor itt nyugodtan tudtok valamit felkapni, egy jó kávét inni, vagy akár bubble tea-t is, és akkor megvagytok arra a napra. Mindenhol ki van írva, hogy nyugodtan kérjél az eladóktól egy kis kóstolót, hogy meg tud ízlelni az ő általuk termelt vagy feldolgozott portékát, és egy csomó helyen van kihelyezve szék és asztal, és el is tudod azt fogyasztani, úgyhogy nagyon jó. És egy kis európai íz is van itt, lengyel konyha, tök király. Haluci, haluci! És most, hogy itt a térség legnagyobb termelői piacán végeztünk, irány a belváros és a folyópart. Itt vagyunk Columbus belvárosában, láthatjátok mögöttem, itt vannak a felhőkarcolók, de mégis olyan nyugodt itt minden, hiszen a kamerának a túloldalán itt van a Scioto folyó, tulajdonképpen egy hatalmas, nagy, szép, gyönyörű zöld parkkal, ott lent hátul egy csomó kacsa úszik a folyón, annyira szép, annyira nyugodt, hogy kedvet kaptunk egy sétához. Ezt szeretem még itt az Egyesült Államokban, hogy mindenhol van ivókút, mindenhol tényleg, bárhol, ha megszomjazol, és egy csomó helyen kitesznek WC-t, lehet ingyen elmenni mosdóba, hogyha éppen úgy hozzá a szükség, és ingyen van. Ha itt jársz, ne tesd a giziket, mert ezek vadak, és a vad élővilágot nem szabad elrontani. Hát ott úsznak hátul a ludak, nézzétek meg, előbb lekacsáztam őket, ezért bocsi. Szóval ott úszkálnak hátul, szépen lúdsorba. Egyébként ott a háttérben az amerikai veterán emlékművet, illetve annak épületét találhatjátok, hogyha esetleg kedvetek szottyan bemenni a rengeteg múzeumból oda, vagy akár bármelyik másik múzeumba itt a városban, akkor megtehetitek. Mi nem vagyunk ez a nagy múzeumba járós ember, vannak múzeumok, ami kötelező, ahova beszoktunk menni, ilyen például a Louvre is, oda is bementünk, megnéztük, ami éppen minket érdekelt. Mi ott egy napot töltöttünk el, van, aki 3-4 napot is képes, de ugye embere válogatja, hogy ki mit szeret. Most pedig irány Pittsburgh, még szép helyek várnak itt ránk Ohioban, és aztán irány Pennsylvania állam. Na srácok, ez itt pedig a német városrésze Columbusnak. Ugye az előző videóban is volt egy német városrész Cincinnatiben, hogyha nem láttátok azt a videót, akkor kattintsatok valahova. A 19. század közepén nagyszámú német bevándorló költözött ide, és ezen a területen alakították ki az otthonukat, ezért néznek ki olyan német stílusúnak ezek a házak. Nézzétek meg ezt az épületet, ez itt az iskola, szerintem rohadt jól néz ki. És mivel közeledik az október, így már javában kirakták a díszeket, ezeket a tököket, ezek is nagyon jól néznek ki, és visszatérve, ezek a téglaépítésű házak inkább Észak-Németországra jellemzőek, illetve a macskakövek.
Srácok! Megérkeztünk Pennsylvániába, azon belül is Pittsburghbe. Gyerünk, foglaljuk el a szobát! Hoping love will never die, but life unfolds in the strangest ways, and sometimes you just can't keep love alive. But I've tried, and I've tried. Megérkeztünk! Voltunk vásárolni, becsekkoltunk a szállodába, és most itt vagyunk Pittsburghi kilátónál, hogy egy gyönyörű szép kilátást nyerjünk a városra. Tegnap az esténket ugye ott fönt a kilátóban hagytuk abba a Washington hegyen, hiszen szerettük volna megnézni az esti fényeket, hogy hogy néz ki az esti órákban Pittsburghnek a belvárosa. Most pedig már itt vagyunk Pittsburgh belvárosában, ami gyalog könnyen körbejárható. Itt vannak mögöttem a felhőkarcolók is, és fogunk mi is egyet sétálni. Pittsburgh egyébként nem olyan nagy város, de nem is kicsi, mondhatni pont tökéletes méretű, körülbelül 300 000-en lakják ezt a várost. Elég kevés latin-amerikai él itt ebben a városban, a többi nagyobb városhoz képest, és nagyon érdekesség, hogyha a kamera túloldalára néztek, akkor itt van egy Kossuth Lajos emléktábla. Egyébként azért van itt ez az emléktábla, mert 1852. január 22-től 31-ig Kossuth Lajos itt a St. Charles Hotelban szállt meg. Ugye minden városban ki szokták emelni, hogy minek a városa, a folyók városa, parkok városa, hidak városa. Pittsburghre azt mondják, hogy a hidak városa, és joggal kapta meg egyébként ezt a címet, hiszen egészen pontosan 446 híd található ebben a városban. Több egyetem is található itt Pittsburghben, méretéhez képest elég sok, de közülük van egy leghíresebb. Ez itt a tanulás katedrálisa, amely a Pittsburghi Egyetemhez tartozik, amit 1787-ben alapítottak. Rengeteg park és zöld felület található itt, illetve a tanulás katedrálisával áttellenben van egy háborús emlékmű is, ami arról különleges itt a parkja, hogy rengeteg dögcédula van ide fölakasztva a két lámpakandeláber közé. Ezek a cédulák itt, illetve arra fölfele a kandeláberek között mind az elesett katonáknak a dögcédulái tulajdonképpen, és őnekik állít emléket ez az épület. Elég különleges egyébként ez az épület, gótikus stílusban épült, és a világ második legmagasabb katedrálisa tulajdonképpen a Moszkvai Egyetem után, egészen pontosan 535 méter. Rengeteg filmben szerepelt ez az épület itt a háttérben, és a központi tér, hogyha bemegyünk az ajtón, már pedig most megpróbálunk bemenni, az is gyönyörű, megpróbáljuk nektek is megmutatni. Nézzétek, milyen kis csöpség lettem itt az 500 méteres toronynak a tövében. Nézzétek meg, milyen csodálatos. Hatalmas nagy belső terek vannak, és tisztára a Harry Potterben érzem magam. Hát, srácok, szóhoz sem jutok. Na, gyerünk tovább, mert elég sok minden vár ma még ránk, és nem akarjuk, hogy kidobjanak minket. Ezután megérkeztünk Lancasterbe, ahol a régi hamis közösségek élnek. Nagyon furcsa élmény volt, minthogyha visszarepültünk volna az időben. Lovaskocsival járnak, nincs náluk áram, se telefon, és teljesen elzártan élnek a modern világtól. Ők így döntöttek, és ez elsőre furcsa lehet, de nagyon érdekes bepillantást ad egy teljesen más életbe. És innen már egyenesen New York felé vettük az irányt. Tartsatok velünk a következő részben is, mert jön a New York-i fejezet.
És most nézzük meg, mennyibe került eddig az út. Az autóbérlés a kedvezményünkkel 17 napra mindössze $461 volt. A szállásokra eddig $952 költöttünk. A SIM-kártya és egyéb költségek $160, étkezésre pedig $560 ment el. Nem éppen fancy helyeken ettünk, sokszor gyors éttermekben, csirkét vettünk a szupermarketben, vagy csak salátát, nem vagyunk rá büszkék, de ez az igazság, és ezért került ennyibe. Ezek voltak tehát az árak New York előtt. A repülőjegy nincs benne ebben az összegben, nekünk akkor 1080 euróba került kettőnknek Budapestről New Yorkba, oda-vissza. Köszönjük, hogy velünk tartottatok ezen az úton is, reméljük, hogy ti is annyira élveztétek ennek az útnak a felidézését, mint mi. Tetszett, iratkozzatok fel, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!